Következnek a nap legfontosabb hírei az Infolaptól. Az USA-ban a kormányzati finanszírozásról vitáznak, Trump segítsége lendületet ad a leállás elkerüléséhez. Újabb Epstein iratokat hoztak nyilvánosságra, de a kritikusok szerint még mindig tartanak vissza anyagokat. Don Lemon műsorvezető azt állítja, a bejelentettnél több ügynök csapott le a szállodai szobájára. Vita egy benzinkútnál, mert egy alkalmazott megtagadta a kiszolgálást szövetségi ügynököktől. Hajdúbihari iskolák fenyegető emaileket kaptak, a rendőrség vizsgálódik. A gazdasági versenyhivatal 235 millió forintra bírságolta az EMABot tisztességtelen gyakorlatok miatt. Ercsiben egy bántalmazott diák öngyilkosságot kísérelt meg. Társai segítettek, vizsgálat indult. Elemzések szerint az EU kifogyhat a megújuló energiához szükséges nyersanyagokból, ami lassíthatja a zöld átállást. Fegyverszünet van érvényben Szíria és a kurd területek között, de a helyzet továbbra is feszült.